Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Mai vendégünk Horváth István professzor úr, és professzor úr, mindjárt szeretném megköszönni, hogy elfogadta a meghívásunkat. Üdvözlöm a stúdiónkban. Köszönöm szépen, én szeretettel köszöntöm a stúdió munkatársait, és természetesen a nézőket is. És kitüntetés számomra, hogy itt lehetek. Kedves nézőink, hogyha még esetleg nem hallottak volna a Horváth professzor úrról, csak egy pár szóban, egy világra szóló találmány a beszélgetésünk középpontjában álló téma. Ez a világra szóló találmány a szív- és érrendszeri betegségekre ad megoldást. A szív- és érrendszeri betegségek ma vezető halálok Magyarországon, azt gondolom, de erről majd professzor úr nyilván beszél bővebben, abszolút toppon van, tehát az elsők közé tartozik. És a professzor úrnak egy olyan találmánya van, amely ettől a betegségtől megszabadíthatná emberek millióit. Itt az országhatáron belül, de az egész világon akár. Professzor úr, azt hallottuk, és tudunk róla, követtük a sajtóban, figyeltük, hogy komoly meghurcoltatása volt a találmányát követően, és ahelyett, hogy ön mellé állt volna az ország vezetősége, ilyen koholt vádakkal meghurcolták. Hogy érzi most magát? Milyen emlékeket őriz? Köszönöm szépen, jól érzem magam, ha már meghurcoltatásomról van szó. 5-ször jártam Kínába, 5-ször vitettek ki és tárgyaltunk természetesen ebben a témakörbe, hogy szeretnék, ha együttműködnénk velük, és én nem zárkóztam, már nagyon boldog vagyok. Aztán 2-szer jártam Vietnámba, ugyanebbe a témakörbe, és hogy a meghurcoltatásomnak a teljességét elmondjam, Indiába is meghurcoltak, oda is meghívtak, itt Magyarországon jött el az egyik indiai miniszterelnök helyettes, és kiválogatott a magyar feltalálók közül néhányunkat, és kivittek Indiába. Részt vettünk azon a kongresszuson, amelyiknek a célja, a megnevezése az volt, hogy utolérjük és lehagyjuk Kínát. És ezen a kongresszuson gyűjtötték össze Európából, és a világ különböző részeiből, voltak ott Koreából is feltalálók, tudósok, azokat az embereket, akiknek a találmányát felhasználva India Kína fölé kerekedhet. Nem háborúval, hanem békés megoldásokkal, tehát az egészségügy területén. Elmondták, hogy önállók is, mind a világon mindenütt, a lakosság több mint 50%-át viszi sírba a szív- és érrendszeri betegség. És miután ráakadtak arra, hogy Magyarországon ennek a betegségnek a leküzdésére van lehetőség, megtalálták azokat az információkat, amit ők nagyra értékeltek. Magyarországon is elég nagyra értékelték, hogy elég nagy büntetést is kaptam, felfüggesztve érte, de hát ők úgy gondolták, hogy ha Indiába le tudják küzdeni ezt a lakosság több mint 50%-át érintő betegséget, akkor megmentjük Indiát, és engem úgy is apostrofáltak, és 1200 ember között feltettek, hogy please professor stand up, tehát professzor álljon föl, és bemutatta, hogy itt van köztünk az indiai nép megmentője. Hazafelé, mikor jöttünk a kollégákkal, ugrattak is ezzel, hogy az indiai nép megmentője meg köztünk van. No, tréfát félretéve, tehát fölismerték ott is, nem véletlen, hogy előbb említettem, hogy 5-ször jártam Kínába, mindez 5-ször vendégük voltam, és egy alkalommal még külön repülőgépen el is vittek megmutatni a kínai kerámia szobrokat, amelyik olyan világhírű volt, amivel kedveskedtek nekem, úgyhogy külön repülőgéppel szálltunk oda, útközben minden jóval elláttak. Talán még arról is beszéltek, hogy ők őrzik azt is, hogy mi a húnok vagyunk, és hogy a hún minőségünkről, mert hogy ők őrzik állítólag, csak itt a Magyarországon, vagy a Tudományos Akadémia beszél. Igen, hát ott keleten erről tudnak, és akkor, hogyha Indiában is. Erről a dologról beszélünk, akkor az legutolsó utam az nem Kínába vezetett, hanem kicsit északabbra, Mongóliába, és ott ezt külön kihangsúlyozták. Sőt, elmondták azt, hogy a magyar miniszterelnök ott léte alkalmával egy olyan üdvözlő beszédet mondott, amiben kihangsúlyozta a rokonságunknak és a közös tulajdonságunknak a lényegét, amire ők nagyon büszkék voltak és emlegették nekünk is. Tehát ha így nézem meg, akkor 8-szor is elvittek Ázsiába az utolsó évben, tehát
ha úgy gondolja meghurcoltatásomra, biztos erre gondolt, amikor erre a kérdésre akart rátérni, mert emellett eltörpül az a kevéske, hogy néhányszor be kellett mennem a bíróságra, és azzal vádoltak, hogy valami olyat teszek, olyat követek el a magyar nép ellen, ami hát bűncselekmény lenne, de hát aztán, amikor kiadták szakértőknek az anyagot, amit én előállítottam, és ami világviszonylatban is új és hát unikum, a szakértő megállapította róla, hogy ezzel az embernek az egészségét nem lehet veszélyeztetni. A bírót ez nem zavarta, ezért kiszedte rám a sentenciát, hogy 1 év börtönbüntetés, 3 évre felfüggesztve. Okay. Na most természetesen megfellebbeztük ezt az egészet, és kérdeztem az ügyvédemtől, most én mit csináljak? Aztán professzor úr, megfellebbeztük, vegye úgy, mintha nem történt volna semmi. Majd a következő szinten majd eldöntik, hogy ki végzik, vagy nem végzik ki. Eddig erről dolgoz. Hát én így vagyok, addig dolgozom is. És élvezem azt, hogy ezeknek hogy mondjam, reklámoknak az árnyékába nincsen szabadidőm, szinte azt mondhatnám semmi, mert vagy előadásra hívnak valahova, lámlám itt vagyok most a tévébe, vagy egy másik városba megyek holnap előadni. Előtte is néhány nappal voltam. Szóval állandóan el vagyok foglalva, na meg aztán, hogyha már a becsület azt kívánja, hogy kezet adtam rá, hogy oda, ahol ugye 700 milliárd forintnak megfelelő beruházást hajt végre egy amerikai milliárdos. Ezzel kapcsolatosan? Ezzel kapcsolatosan. 700 milliárd forintos beruházás? Nem 700 milliárd forintot, mert a mi pénzünket nem viszik el, hanem azt mondta, hogy 2,5 milliárd eurós beruházást kezdett meg, tehát egy ilyen projektet kezdett meg, és ennek a lényege az, hogy egy olyan turista paradicsomba épít föl egy olyan luxus kezelési helyet, ahol az ő szerencsének megfelelően mások is részt vesznek. Mert erre az oltóanyagra alapítja. Erre az oltóanyagra biztos van róla tapasztalata, hogy milyen. Méghozzá nagyon kedvező tapasztalata van, hiszen Ausztráliában, Melbourneben, ott egy professzor, úgy hívják, hogy Alexander Black, megtanultam a nevét, ugye Fekete Sándor, hát ez a Fekete Sándor professzor, ez mütötte meg korábban ezt az amerikai milliárdos úriembert, és nagyon jól lett. Csinálta tovább az üzletét Távol-Keleten. Egyébként, ahogy ő elmondta, ő Schwarzeneggerrel együtt kezdett bodybuildingezni. Tényleg egy jó kiállású, jó testű fiatalember a 60 körül évével. És, mi fiatalok, igen. Igen. És aztán még 60 éves kora előtt volt egy 3-as bypass műtéte, tehát egy nyitott szívműtéte, és utána nagyon jól lett és nagyon boldog volt. Igen ám, de 4 év múlva újból beszükültek az erei, megint alig tudott járni, már csak hogyha inhalált, akkor tudott lépegetni, és visszament, hogy hát csinálják meg még egyszer a műtétet. Hát olyan jó volt korábban, akkor még egyszer megcsinálják, megint olyan jó lesz, és akkor így szépen éli az életét, kivizsgálták, és szomorúan közölték vele, hogy sajnos nem vállalják a műtétet, mert nem csak a szíve, hanem az egész testében az erek olyan állapotban vannak, hogy azokon egy ilyen szívműtéttel úgysem lehet segíteni, és hogyha nem sikerül valami, akkor ott marad az asztalon. Hát ő ezt nem vállalta, viszont hallott róla, én korábban nem ebbe az meghurcoltatásom esztendeibe, hanem még korábban jártam Indonéziába. És ott is tartottam előadást, és a Jogjakartai királyság, a kis királyság, ugye Indonézia, azt mondják, hogy a királyságok köztársasága, vagy a kis királyságok köztársasága, ott tartottam előadást, és elmondtam, hogy mire jó, és ő megtudta valamelyik orvostól, hogy van ilyen lehetőség, nem kell műtét, hanem csak egy immunizálás, és ennek a hatására jobban lehet. Megszerezte Magyarországon ezt az oltóanyagot, hát hadd csináljak reklámot a Tárkányi doktornak. Tárkányi Zsolt ügyvéd úr megszerezte tőlem a vakcinát, és eljuttatta hozzá, és akkor megjelent Ausztráliába a szívsebészeti klinikán, és azt mondta, ha nem vállaljátok a műtét, akkor adjátok be nekem ezt a injekciót, kúrát. Megnézték, angol is ott volt, hogy mire jó, hogy kezelésre, tehát gyógyításra és megelőzésre való a szív- és érrendszeri betegségben. Na de hát, hol az engedélyszám? Nincs engedély. Mindenki csak a saját felelősségére használhatja, angol is, magyar is, ugye ez áll benne, és azt mondták, szó sincs róla. Mi ezt nem adhatjuk be. Képzeld, hogy meghalsz, és akkor mindenki azt mondja, hogy megöltünk egy embert.
egy idegen anyaggal, mert azt se tudjuk, hogy mi. Hiszen csak az van ráírva, hogy mire való. Na de hát egy igazi amerikai milliárdos nem lehet kirúgni csak úgy. Kirúgják az ajtón, bejön az ablakon. Ő is ezt csinálta. Elment egy notárhoz, egy közjegyzőhöz, írt egy végrendeletet, és a végrendeletbe leírta, hogy $1 millió helyezett el az ausztrál bankba azzal a céllal, hogyha ő meghal, kárpótlásképpen annak az orvosnak, aki neki beadta az injekciókat. Köszönetképpen, mert ő neki ez nem élet, így nem akar élni. Aha. Megnézték, azt mondták, hát hogyha te ilyen ember vagy, akkor ciánkárithoz hamarabb megkapjuk a pénzünket. Beadták neki a kúrát, néhány hét múlva visszajött, azt nézzétek meg, jól vagyok. Mondták, nagyon csak nyugi, ez egy pszichés hatás. Ha valaki kap egy gyógyszert, annak a hatására úgy érzi, mintha jobban lenne. Ez el fog múlni néhány hét alatt, és akkor újból vissza a régi állapot. Na gyere csak, mi is bebizonyítjuk neked, hogy ez így van, hiszen elkészítettük a felvételeket, aminek alapján megmondtuk, hogy nem is merünk vállalni műtétre, és akkor majd látni fogod, hogy semmi nem változott, ez egy pszichés hatás. Elkészítették a felvételeket, és akkor leesett az álla Alexander Black professzornak, és ez hihetetlen. Nem pszichés volt ez egy világszenzáció, hát eltűntek a plakjaid, és azért érzed magad jól, mert kitisztultak az eréd és a szíved is. Menj és vedd meg! Ez egy világszenzáció, ez életed legnagyobb üzlete lesz, ha ezt meg tudod venni. El is jött az úriember, és fölajánlott nekem $1 millió, hogy megveszi. Mosolyogtam, hogy hát ennyit adott azoknak, akik meg akarták, akiktől vállalt az, hogy megölhetik ezzel az anyaggal. Hát, és én ezt meg akarja venni, de ő úgy akarta, meg nem egy adagot, hanem ennek a know-how-ját, ennek a gyártási módját, ennek a jogát akarta megvenni $1 millió. Aztán látta, hogy mosolygok rajta, és azt mondja, legyen 5 millió. Mondta, hát értse meg, hogy nem eladó. It is not for sale. Mondom neki. Hozott magával tolmácsot ismerő Southern accenttel beszélt, Louisianából származik. Én egy picit beleszagoltam ebbe a Southernbe, mert egy évig a CDC-nek a kutatója, meghívott kutatója voltam, úgy apostrofáltak, hogy scientist, ugye az tudós jelent magyarul. Hát persze itt másképp fordították le, a rendőrség, aki rám jött, az azt mondta, hogy kuruzsló, úgyhogy azóta fogom javasolni, hogy a szótárba javítsák ki ezt, hogy a scientist, az azt jelenti, hogy kuruzsló magyarul. No, a magyar értelmezés, magyar hatósági értelmezésben. Magyar hatósági magyar rendőrségi értelmezésben, ugye meg is kérdezte az ifjú fiatal rendőrtől, hogy egyáltalán van magának diplomája? Mondtam neki, még nincsen, de hamarosan lesz. Éppen kutattak abba a szekrénybe, ahol a hivatalos irataink voltak, és elővette doktor, ugye magyarul is, latinul is megvan az egyetem által kiállított doktor. Aztán megvolt ilyen tudomány kandidátusa, azt a Magyar Tudományos Akadémia adta ki, megtalálta a tudomány doktora, ezt is a Magyar Tudományos Akadémia adta ki. Aztán amikor talált egy ilyen papírt, az, hogy a Member of the Academy of Science, tehát a New Yorki Akadémia tagja, azt már nem olvast el, vagy nem tudta, hogy mit jelent azt, hogy félretette, ahhoz nem értette. No, hát ezek ott megvoltak, végül azt elismertük, hogy mégis van diplomám. De hát akkor már megkaptam az összes kedvező elismeréseket. Na, visszatérve az ausztrál állapotokra, megjött a világszenzációval a zsebébe, ez az amerikai milliárdos, és akkor mondta, hogy legyen $100 millió, az aztán most már mindent fed. $100 millió, elég szép pénz. Az elég szép pénz, azért főleg itt Magyarországon, ugye, kedves nézők? És akkor megkérdeztem, hogy na és a feleségét mennyire adná? Már én meg azt szeretném megvenni. Teljesen fölháborodott, hogy it's very unpolite question, it's possible. Szóval teljesen föl volt háborodva, hogy lehet ilyen, hát én úgy fordítanám, hogy pofátlan kérdés föltenni az én feleségemet. Mondom, miért? Maga meg akarta venni az én feleségem, de a vakcina az én feleségem. Én meg akartam venni a maga feleségét, kvittek vagyunk, hát mi a különbség? Ez a magyar mentalitás, amihez a nyugati gondolkodásmód nem nagyon tud hozzáférni. Na de ebből megértette az, hogy van, ami nem eladó. Hát az ő felesége nem eladó, hogy jövök én ahhoz, hogy ilyen szemtelen kérdés föltezik, hogy mennyire adja a felesége. Abban a világban, ahol ő él, nem nagyon találkozhatott ilyen hozzáállással. No, tehát megegyeztünk abba, hogy
megvenni nem tudja, de én szívesen segítem őt, együttműködök vele, be is szállhat, támogathat bennünket, hogy tudjunk megfelelő mennyiségbe előállítani ebből az anyagból, és ebből indult ki az együttműködési lehetőség, hogy ő megteremti ott messze távol-keleten, a turista paradicsomban sok 100 milliárd forintnak megfelelő luxus kezelőhelyet, én pedig vállaltam, hogy szállítok neki. De professzor úr, ez fantasztikus volt ez a történet, és gondolom még sok ilyen lesz is. Azonban mi itt élünk ebben a kis országban, és bizony bennünket is sújtanak ezek a szív- és érrendszeri problémák. Vajon itthon Magyarországon reménykedhetnek-e még azok a betegek, mert hiszen tudjuk, hogy a nézőink ugyan értesültek erről a bírósági herceurcáról, azonban nem veszítették el töretlen bizalmukat és lelkesedésüket, és biztos, hogy keresik nap mint nap, vagy a lehetőséget. Hogy én se veszítettem el semmit egyelőre. Folytatja itt Magyarországon természetesen. Itt élned és halnod kell. Itt élned és halnod kell. Mondja nekünk a költő, akitől mi tanulunk, és egy másik, aki politikus is volt, és költő is mellette, azt mondta, előttünk egy nemzet sorsa áll. Ha kivittük azt a mély süllyedésből, és a szellemharcok tiszta sugaránál oly magasra tettük, mint lehet, mondhatjuk térvén őseink porához, köszönjük élet áldomásidat, ez jó mulatság, férfi munka volt. Hát én ilyen jó mulatságot érzek most, hogy ilyen jó mulatságot csinálunk ebből, szeretnék megtartani itthon, mindenkinek a világon bőrszínre, vallásra, felfogásra, ideológiai nézetre tekintet nélkül rendelkezésére bocsátjuk, ha kéri, és azt szeretnénk elírni, hogy Magyarországon olyan mennyiségben tudjuk elölteni, hogy a világot el tudjuk látni innen Magyarországról. De először lássuk meg a magyarokat, hogy hogyan tudjuk megmenteni, ami nekem nagyon fáj, azt a 15 000 fiatalt, amit koporsóba teszünk évente. 15 000 ember hal meg Magyarországon. Nem én, a statisztikai, a KSH adatait. És ezek fiatalok? Figyelembe, ezek fiatalok. Hát én, hogyha egy 65 éves ember, azt mondtam, hogy fiatal, az én koromhoz viszonylag gyerek, ugye, 65 éves ember, és 65 év alatt, ezek között vannak már sajnos még 30 alattiak is, akiket elveszítünk szív- és érrendszeri betegség következtében. Megáll a szívük, kész. Mert a keringés nem normális, a keringés valami hatására beszűkült, és ez a hatás rendszerint a koleszterincsere felborulásából vezethető le. Úgy értesültem, hogy nem csak a szív- és érrendszeri betegségek kezelése terén vannak eredmények, tapasztalatok, hanem akár meddőség terén is. Hogyha mesélne egyáltalán egy pár ilyen tapasztalatról nekem. A szív- és érrendszeri betegségek megértéséhez az kellett, hogy ennek a kiváltásában a koleszterin anyagcsere felborulása játszik szerepet. Igen. Ugye régen, már a múlt században, a múlt század 50-es években magyar tudósok publikálták azt, hogy a koleszterin anyagcserével kapcsolatos a szív- és érrendszeri betegség, az arteroszklerózis vagy az érelmezesedés, és még arra is rámutattak, hogy ennek valami köze van az immunitáshoz. Tehát ha az immunológiai oldalról kéne megközelíteni, akkor talán lenne valami. Csináltak is olyan vakcinát, amivel lehetett immunizálni, kísérleti állatokat természetesen, néha sikerült, néha nem. De nem tudták megfogni azt, hogy mi is ennek a lényege, hogy hogyan lehetne előállítani, amivel egyenletesen és veszély nélkül lehetne immunizálni, mondom kísérleti állatokat, de aztán jött a nagy felfedezés, hogy a koleszterin, igen a koleszterin, ez a koleszterin, mint a táplálékkal fölveszünk, ez okoz nálunk szív- és érrendszeri betegséget, mert rárakódik az érfalra belülről. Ebben két tévedés volt a tudomány akkori álláspontja szerint. Az egyik az, hogy nem a táplálékkal vesszük fel ezt a koleszterint, ami nekünk problémát okoz. Ezt mi magunk állítjuk elő. A másik nagy tévedés volt, amiket ugye az embereket meg kellett győzni, és egy vízvezetékszerelőt, azt meg lehet győzni, hogyha látja, hogy a vízvezetékre belülről a csőre rárakodik, és egészen beszűkülhet annak a keresztmetszete. Azt mondta, hogy a koleszterin így rakódik rá, nem igaz, nem rakódik rá. Egyetlen molekula se rakódik rá, miért nem rakódik rá? Mert a vérünkben nincs egyetlen oldott molekula sem koleszterinből. A vérünkbe keringő koleszterin, az mind-mind valamilyen formában lipoprotein, hát kis szemcsék formájába kering. Persze a szemcsék aprók,
akár mikroszkóppal nem is látható kis apróságok, hiszen a mikroszkóp az 400 nanométer fölötti értéket tud mérni. Ezeket a kis apró szemcséket legfeljebb ultramikroszkóppal lehet látni. Ultra vagy sötétlátóteres mikroszkóppal. Hát én az életemnek a nagyobb részében ilyen ultramikroszkóppal végeztem a vizsgálatokat. Na nem a lipoprotein részecskéket néztem, hanem egy kórokozót, a Treponema pallidumot. És tulajdonképpen innen indult ki az egész kutatás, és onnan jutottunk el oda, hogy ma ezeket a kérdéseket félretéve csak a szív- és érrendszeri betegségek gyógyítására, megelőzésére állítok elő vakcinát, annak, aki kéri. Nem lehet megvenni, de ha valaki megkér, előállítom. Persze nem vagyok Batthyány Stratmann László gazdasági helyzetben, ha vállalja annak az előállítási költséget, és ezért rendelkezésére is bocsátjuk ezt. Nem olcsó, na de hát attól függ, nem is egyszerű, és hogy honnan indítjuk el az egész dolgot, akkor válik érthetővé. Tehát José López, így hívják a spanyol származású amerikai milliárdost, ez befektette ezt a nagy pénzt, és nekem elküldte ennek a papírjait, és hát tudomásom van róla, és készülök rá, hogy egyszer azt fogja mondani, hogy kellene neki a jövő héten, jövő hónapban, következő fél évben X számú anyag. Na most mondhatná valaki azt, hogy én is azt elő tudom állítani, de persze nekem engedélyem van arra, én egyéni vállalkozó vagyok, és a humán fejlesztés és kutatás végezhetek. A kutatás és a fejlesztés az oda is irányul, mert azért sok minden mást is csinálok mellette, hogy én előállítom ezt a vakcinát, és a rendelkezésére bocsátom annak, aki kéri. Hogy aztán mit csinál vele, ő tovább vizsgálja, hogy igaz az, amit állítok róla, mind a rendőrség, ugye, vagy a bíróság, aki kételkedett be, hogy igazat mondok, az odaadta a szakértőknek, megállapították, hogy az előbb már említettem, hogy ezzel az ember egészségét nem lehet veszélyeztetni. Na most, hogyha valaki más kéri, odaadom szívesen mindenkinek, nem kell érte rendőri házkutatást tartani, hogy elvigyék. Odaadom én neki, minden további nélkül. De professzor úr, ez a szív- és érrendszeri probléma azért ez nem válogat a foglalkozás meg rang szerint, nem meg pénztárca szerint, tehát nem úgy van ezzel, hogy csak a szegény embereket találja meg mondjuk ez, hanem megtalálhatja ez az igazságszolgáltatásban dolgozókat, vagy a politikusokat is gondolom, és nem is értem, hogy ezt ők miért nem látják be, hogy ezekre egy ilyen fantasztikus dologra, hát nekik is szüksége lehet, az ő családjukban is lehet szív- és érrendszeri probléma, ez nekik nem számít? Sőt, hadd tegyem hozzá, hogy azok, akik a vezetőségben vannak, igen, nem csak a rendőrségnél, nem csak a katonaságnak, hanem a politikai életben, igen, a tudományos életben. Igen. Azoknál, ha kielemeznénk százalékosan, sokkal gyakrabban fordul elő, hogy szív- és érrendszeri problémában meghalnak. Gondoljanak csak arra, hogy hányan meghaltak az utóbbi időben, viszonylag fiatalon, 61-2 évesen, mert megállt a szívük, mert kaptak egy olyan sztrókot, ami azonnal elvitte őket, tehát nagyon-nagyon ki vannak téve ezek az emberek ezeknek a hatásoknak, de hogy konkrétan is, akin már tudtunk segíteni, van ilyen Nyugat-Európából miniszterelnök, nyugalmazott miniszterelnök, aki eljött, és éppen a múlt héten kaptam meg boldogan az értesítést, hogy végre megállt a szemproblémája, és most veszelik, és egyre jobban lát, mire korábban azt mondták, hogy hát igen, szokjon hozzá, hogy meg fog vakulni. És most már nem ezen túl vagyunk. Nyugat-európai miniszterelnök. Nyugalmazott természetesen, és elmondta büszkén, hogy a magyar miniszterelnökkel ő neki, annak idején még egy korábbi időben, amikor még ő is pozícióban volt, meg a magyar miniszterelnök is korábbi pozícióban, akkor nagyon jó kapcsolatban voltak. Úgyhogy tehát ilyen is van, de a cigányvajda az is megkapta, és remélem jól van, nem kaptam visszajelzést tőle, de ugyanígy Pekingnek a leggazdagabb embere is megkapta, ő is beadta magának, hogy kinek a segítségével, azt én nem tudom, de a visszajelzésem az, hogy köszönjük szépen, jól van, de nem véletlen lehet az, hogy Indiába is úgy állítottak föl engem, mint az indiai nép megmentőjét, mert nyilván tudomást szereztek róla, hogy van. Kínában az egyik meghívásom alkalmával a Kínai Tudományos Akadémia Sankái csoportjának a vezetője volt a vendéglátóm. Ez az úriember a látogatás után visszaadta a látogatást, nem az én pénzemből,
kicsit jobban volt eredezve, mint én, eljött Magyarországra, és mikor én éppen beszélgettem egy konzultáció alkalmával az egyik érdekelttel, ott benn ült, és egy szinkrontormács sugta a fülébe azt, hogy mi miről beszélgetünk, hogy mint van. Aztán elment egy másik helyre, ahol pedig egy orvos kolléga segített valakinek, hogy hogyan adja be önne magának az injekciókat, és amikor ez a segítség éppen a közepénél járt, akkor megérkeztek kínaiak, 3 is, akik szintén kérték, hogy ő is be szeretné adni magának ezt az injekciót, segítsen neki valaki. Persze jószívű magyarok segítenek ezeknek az embereknek is, és ott a kínaiaktól kaphatta meg közvetlen tolmács nélkül a információkat, és elmondták neki, hogy igen, köszönjük szépen, már is jobban vannak, pedig most a közepén járnak az immunizálásnak. Szóval ilyen kis emlékeim vannak, és ezek a meghurcoltatások, ezek az információk, ezek olyan jól esnek nekem. Van ilyen allergiás, aki hiperszenzitív volt, mindenre allergiás volt az elmondása szerint, és ő megkapta az immunizálást, aztán visszajött megköszönni, megszűnt az allergiája teljesen. És hány meddő anyukától van visszajelzés? Az már több mint 10 ilyen esetünk van, ahol orvos házaspár 10 év házasság után, és nagyon-nagyon vágytak az utódra, és 10 év házasság után nem jött össze semmi, orvos házaspár, megkapták mind a ketten az immunizálást, és boldogan jelentették, akkor, amikor éppen a városukba tartottam előadásot, professzor, köszönjük, 6. hónapban most már lesz gyerek. És ez is egy nagyon fontos probléma, mert hogy a meddőség statisztikája is folyamatosan emelkedik kis hazánkban. Úgy tűnik, hogy ezen a területen is segítünk egy kicsit a népesedésen, de szeretnénk segíteni ott is, hogy évente 15 000 fiatal ne menjen el, maradjon itt még köztünk, ne temessük el azokat. Így van, és ez a 15 000 embert, ez a 15 000 fiatalt, ezt meg tudnánk menteni. Így van. Meg tudnánk menteni. Na nem mind a 15 000-et, mert 100%-os munkát senki nem tud végezni, az egyedül fönn privilégium, hogy 100%-os munkát végezni, mert ugye mindenkinek emberek vagyunk, szokták mondani, 100%-osan nem lehet, de a nagy részét ennek meg tudnánk menteni, úgy, hogy nem csak itt maradnak köztünk, hanem egészségesen dolgozna tovább, és igen, ezek a 30-tól 60-ig már eljutnak arra a szintre, hogy a legjobb munkát, legjobb szakmunkát, legjobb szakértői tevékenységet tudnak végezni. Ezentúl ugye, hogy ezek a szakértői tevékenységet elvégzik, még nagyon jól jönne az is, hogy a nyugdíjasok, azok közül is nyugodtan maradjanak élve. Hogyne? Mondtam én valakinek, miután megvádolt azzal, hogy különben is jó az nekünk, ha nem halnak meg, mondtam nekünk, sokkal többet érne 100 egészséges nyugdíjas, mintha közülük 50 meghal, és itt marad 50 nyomorék. Az 50 nyomorék nekünk sokkal többbe kerül, mintha 100-nak kifizetjük a nyugdíját. Hiszen az állam költségvetéséből fedezi azokat a gyógyszereket, azokat a kezelési eljárásokat, arról nem is beszélve a családok, akinek a családjában van egy stroke-ból itt maradt ember, és szinte egy teljes embert leköt a tevékenysége, azzal, hogy ő él. A másik dolog, hogy egy nyugdíjas nagypapa, egy nyugdíjas nagymama, ha foglalkozhat az unokáival. Hogyne? Mennyivel többet kap ez a társadalom, hogyha nagypapától tanulhatja meg azt, amit senki mástól nem tudod volna megtanulni, hiszen senki nem foglalkozik annyi szeretettel, annyi odaadással, mint egy nagypapa, meg egy nagymama az unokáival. Tehát a társadalom az öregekből is csak nyerhetne, a fiatalokból is nyerhetne, akik pedig nem születnek meg, azoknak a megszületést elősegítjük, tehát egy ilyen 3 lábon álló, stabil rendszerünk van, ahol mindenütt tudnánk segíteni. Na most ezek után, mikor én mind a 3 területről kapom vissza a köszöneteket, kapom vissza a nagyon kellemes információkat, nem csak a miniszterelnöktől, attól is megkapom, vagy a volt miniszterelnöktől, nem megkapom az egyszerű emberektől is. Az elmúlt hetekben tartottam való Kelet-Magyarországon előadás, és odajött hozzám, hogy a 60 év körüli ember, majdnem kezet csókolt, hogy neki azt mondták, hogy van még néhány hete, és most már teljes egészében jól érzi magát, és teljes energiával tud dolgozni.
Szóval ezek olyan érzések, amikkel szembe, hát egy bajusz vagy két bajusz nekem semmit nem volt. Én tudom, volt valakinek nagy bajusza volt, és 100 milliókat volt. Volt, akinek kisebb bajusza volt, az is 100 milliókat volt. Hát ennek olyan közepes bajusza volt. Hát hogyha az indiai embereknek a megmentését beveszem, ott néhány 100 milliót meg tudunk menteni, ha hagyják. Aztán Európában, hogyha 400 milliós, 500 milliós Európát veszek, Magyarországon 15 000 ember tudnák megmenteni. Évente. Évente. Hogyha ezt fölszorzom az európai arányokkal, akkor mi is elmondhatjuk, hogy itt hát 100 000-es nagyságrendben tudnák megmenteni a fiatalokat, tehát nem az öregek. Igen. Az a más kérdés, az öregek kérdése, hogy akarjuk-e, hogy a nagypapánk, nagymamánk egészségesen éljen köztünk, és dolgozzon, aztán halljon meg egészségesen 120 éves korában. Professzor úr, először is nagyon örülök, hogy ebben a fantasztikus erőben, hangulatban láthattam újból, találkozhattunk újból, és hát hadd kívánjam, hogy ez tartsa is meg nagyon sokáig, és ez éltesse nagyon sokáig. Igen nagy szükségünk van önre. Mi a magunk részéről a civil multimédiaként mindent megteszünk azért, hogy minél több emberhez eljusson ez a hír, hogy eljutassuk, mert hogy ezért kell egy média is, ugye? Hát igen, valami információ kell, mert ugyan a süketek is tudnak egymással kommunikálni, de azért a médiákból az olvasni tudó embereknek, a hallani tudó embereknek, látni tudó embereknek mégis jön az információ. Hadd tegyem hozzá, hogyha már a látásról van szó, vannak olyan pácienseink, akik eldobták a fehér botot. Ilyen páciensünk is van, de hát hogy véletlenül a bíró egy olyat tanút idézett be, aki elmondta a bíróság előtt azt, hogy hát igen, Horváth prof adta az injekciót, nem az adta. Vizsgált előtte, nem vizsgált. Utána vizsgálta, nem vizsgálta utána. Na és akkor mi hatása volt? Hát bíróra az, hogy ezzel a szememmel nem láttam. És most nézzem meg, befogta a szemét, és közben, hát nézzem meg, nem megyek semminek, most meg már látok. Na elég volt, elmehet. És erre az úriember megállt, néhány lépés után is rámutott bíróra. De bíró úr, én nem bíróság elé állítanám, hanem Nobel-díjra terjeszteném föl a Horváth professzor. Bennültek néhányan, olyan 80-100-an, azok elkezdtek erre tapsolni. És a bíró erre begerjedt, hogy kiürítettem a termet, nincs maguknak jó kifejezni a véleményüket, sem tapsal, sem szóval. Hát Istenem, hát így áll hozzá a bíró, hogy nem lehet kifejezni a véleményünket. Ugye ez egy olyan ország, ahol nem lehet kifejezni a véleményünket. Igen, én sem fejezem ki, csak dolgozom, de hát dolgozni csak lehet. József Attila mondta, hogy dolgozni csak szépen, ahogy csillag megy az égen, úgy érdemes. Hát ilyen szépen, lassan, kényelmesen dolgozom én is. Naponta, a tegnap nehéz napom volt, akkor 22-23 órát dolgoztam. Aztán a következő napon persze bepótoltam, de hát van, mikor de nem lehet. De az unokákról nem elfeledkezni? Nem, az unokákról nem feledkezem már. Nagyon szeretek odafigyelni, mikor a kicsi unokám szépen húzza a hegedűt. Igen, gyönyörűen játszik. És néha bosszantja, hogy a nagypapa meg elaludt rá, de mondom, olyan szépen játszol, álomba ringettál. Professzor úr, engedje meg, hogy meginvitáljam egy következő beszélgetés, hogy folytassuk ezt a beszélgetést körülbelül egy hónap múlva. Nézőket szeretném biztatni arra, hogyha a riportot nézve kérdéseik merülnek fel, esetleg írjanak nekünk, és eljutatjuk a kérdéseket, illetve a következő adásban, a következő beszélgetésben, akkor konkrétan ezeket a kérdéseket is feltesszük a professzor úrnak. És még egy nagyon nagy kérésem lenne, tiszteljen meg bennünket azzal, hogy az ősz folyamán itt a Magyarok Házában előadást tart az érdeklődőknek, hisz a civil multimédia szervezésében több előadás sorozat is indul, kezdetét veszi, ugye magyarnak lenni, a Víthírét a magyaroknak és a hazatalálás előadás sorozat. Szeretném professzor úr, hogyha elvállalná, és akár, én azt gondolom, megelőlegezem a nézői érdeklődést, de akár lehetne ezt rendszeresen havi egy alkalommal mondjuk egy ilyen klub formájában, keretében tenni. Köszönöm szépen az invitálást, nagyon nagy örömmel, nagyon nagy szeretettel jövök. Ha nem ütközik azzal a meghívással, amit már elfogadtam, egy világkongresszusra hívtak meg előadni,
fedezik a accommodation-ot, tehát csak a jegyet kell oda-vissza kifizetni, a többit ők mindent fedeznek. Hogyha ezzel éppen ütközik, akkor elnézést kérek akkor a nézőktől, akkor majd egy másik alkalommal hát beszélgetünk erről, de hogyha nincs ilyen nemzetközi elfoglalásom, vagy elfoglaltságom, mondjuk mint egy világkongresszus, mert azért azt szívesen megyek oda, és szívesen mondom el ott is. De azt nem a gyógyszerlobbi rendezi, azt a világkongresszust? Ez biztosan az rendezi, a gyógyszerlobbi rendezi, vagy a gyógyszerlobbi hatására rendezik, mert hát az is előfordulhat, ugye. Lám a rendőrség, amikor a bíróság, amikor a rendőrség bevonásával a kékfényt nyakamra küldte, hát az is egy ilyen reklám volt, ügyesen csinálta a bíró. Nem én fizettem le a bírót, hadd tegyem hozzá, nem én fizettem le a bírót, de hát mégis megtették ezt a szívességet nekem, és azóta ebből megtudták, hogy ilyen bűnös tevékenységet folytatok, hogy az emberek életét, az emberek egészségét tudjuk megmenteni. Igen, ez sajnos. Gyógyíthatatlan betegségből, mert ugye a szív- és érrendszeri betegségeket ma a tudomány a gyógyíthatatlan betegségek kategóriába sorolja, és itt hadd mondjam el, gyárt is hozzá élelmiszereket, hogy biztosan az legyen. A gyógyíthatatlan betegségek kategóriával kapcsolatban a CDC-nek, Center for Disease Control, amelyek az előbb már említettem egy fél mondatban, hogy én egy éven keresztül scientist kutatója voltam, meghívott kutatója voltam, van egy állásfoglalása, amelynek a lényege az, hogy a gyógyíthatatlan betegségek esetében, hogyha valamilyen anyag, készítmény a betegség gyógyítására alkalmasnak tűnik, akkor ebben az esetben nem kell várni arra, hogy végigjátsszuk hosszú éveken keresztül azokat a bürokratikus utakat, azt azonnal be lehet vetni a gyógyíthatatlan betegség gyógyításának a kipróbálására. Be lehetne. Értelmezik ezt így Magyarországon, igen. Nem lehetne, be lehet vetni. Egyre vigyázzunk, hogy ezzel ne okozzunk tragédiát. Na most mi már a szív- és érrendszeri betegség ellen ható vakcinánkkal, ezzel a kúrával, intravénás oltásokkal, ezzel eljutottunk oda, hogy ezres, sőt egy nagyobb számmal is mernék dobálózni. Emberi önkipróbálás, mert ugye ugyan én saját magamat oltottam, ugyanúgy mindenki elvileg önmagát oltja. Ahogy a csehek ezt megjelentették az egyik folyóiratukba, egy ilyen sorozatban, 4-5 oldalas írásba leírták, és még le is közölték, hogy mutattam, hogy ez az ér volt, a világon először beoltva, nekem az éppen kézre állt. És utána következett a többi sok ezer, aki beoltotta magát, hogy milyen manipulátort használ hozzá, az a kettőjük dolga. Igen, igen. Professzor úr, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, jó egészséget és a jó kedvét őrizze meg továbbra is. A kedves nézőknek köszönöm a figyelmet. Én is köszönöm szépen a figyelmet, és elnézést, hogyha valaki a hadarásomból nem tudott követni. Viszontlátásra!